Az iPhone-okra én személy szerint már inkább úgy tekintek, mint az autókra. Már nincs meg évről évre az a hatalmas nagy innováció, akár csak az autók esetében. Minden évben kijön egy autó. Lehet, hogy egy-két új apróság van benne, esetleg egy új színt kap az autó, de ez nem azt jelenti, hogy az előző évi autó az bármiben is rosszabb lenne, vagy kevesebb. Lehet, igen, egy-két új funkció van az új autóba, de neked valójában szükséged van arra. Nem fogod leváltani az autódat minden évben. Sokan 3, 5, akár 10 évente váltanak autót. Elérkeztünk abba a korszakba, ahol ez már abszolút így van, és ez az iPhone 16 és 16 Pro. Ez nem azt jelenti, hogy az iPhone-ok azok nem jók. Nem. Az iPhone soha nem volt ilyen jó, mint ez a két készülék. Ez a legjobb iPhone, amit valaha gyártott számunkra az Apple. De ettől függetlenül, hogyha neked egy tavalyi modelled van, vagy esetleg még egy évvel azelőtti, akkor nem feltétlen kell elgondolkoznod azon, hogy ezek neked valóak. És ebben a videóban választ fogok neked adni arra, hogy miért, és miért gondolom azt, hogy ez az eddigi legunalmasabb legjobb iPhone. Amikor ránézek erre a telefonra, ez egy iPhone 16 Pro Max, akkor igazából én egy iPhone 15 Pro Maxot látok. És amikor megnézem az iPhone 16-ot, akkor talán egy kicsit komplettebb készüléket látok, de még mindig azt érzem, hogy ezek a telefonok, ezek nincsenek befejezve. És ennek több oka is van. Az egyik fő ok, hogy idén az Apple nagyon-nagyon sok erőt és energiát fetszelt abba, hogy az agyunkba tolja az Apple intelligenciát. Amit végül nem az, hogy mi magyarok nem kapunk meg, de egyelőre senki nem kapott meg. Ha ma megveszed ezeket a telefonokat, kibontod, legyél Amerikában, vagy legyél bárhol, nem lesz rajta az Apple intelligencia. Ami egy tök furcsa dolog, mert hogyha megnézed az Apple-nak a marketing kampányát, megnézed a reklámokat, megnézed Amerikában, amikor volt az iPhone 16 launch, vehette át az ember, ugye az egész üvegkocka az ilyen új Siri fényekben pompázott, de az emberek kibontották a telefonjaikat, és nem volt rajta Apple intelligencia. Az Apple intelligencia majd jön. És emiatt egy kicsit ilyen keserédes ez az egész. Mindemellett az Apple most már évekkel ezelőtt abba hagyta az S szériát. Én úgy gondolom, hogy ennél jobban nem is jellemezhette volna semmi más. Ez itt egy 15 Pro Max S, ez pedig egy 15S. Bár inkább egy ilyen S plusz, SS, dupla S. Talán a 16 az megérdemli azt, hogy megkapja a 16-os nevet, de a 16 Pro semmiféleképpen nem érdemli meg a külön számot, ennek mindenféleképpen S kategóriásnak kellett volna lennie. Ebben az évben ugye ezeknél a telefonoknál nagyon-nagyon minimális upgrade-et kaptunk. Minden aspektusba belenéztek egy kicsit, mindenhol próbáltak javítani, több dolgot csináltak a telefonok belsejében, mint a külsejében, és erről mindenféleképpen beszélek majd, de megjelenésükben elképesztően hasonlítanak az előző generációra, felhasználó élmény szempontjából elképesztően hasonlítanak az előző generációra, és úgy unblock az egész package, így az Apple intelligencia nélkül, ami a fő húzóereje, a szíve ennek a telefonnak, ami nincsen benne, így gyakorlatilag ez a telefon egy nagy hiányosságban szenved. Hogyha megnézzük a 16-ot, a 16 az kapott egy kicsi ráncfelvarrást, most már nem átlósak a kamerák, hanem egymás alatt vannak, kicsit nagyobbak lettek a kamerák, de ettől eltekintve nem nagyon történt változás a 15-höz képest. Amit el lehet még mondani, hogy megkapta ez is a műveletgombot, illetve kapott egy új gombot, a kameravezérlőt. A kameravezérlő az hát az egyik legfeleslegesebb dolog, véleményem szerint, de erre majd kitérek egy picit később. A 16 Pro Max esetében nagyon-nagyon változások nincsenek, tehát hogy ránézel a telefonra, ugyanúgy néz ki, mint egy 15 Pro Max, vagy akár 15. Mind a kettő esetében azonban a belsejében történt szignifikáns változás. Az Apple átdolgozta a telefonoknak a belsejét, jobb lett a hőháztartása, és jobb lett a szervizelhetősége. Most már a telefonok nem előről nyílnak, hanem hátulról nyílnak. Hátulról kell levenni a hátsó üveget, úgy férsz hozzá az akkumulátorhoz, úgy férsz hozzá az alaplaphoz, mindenfajta komponenshez. És kapott az Axia 15 Pro esetében egy ilyen kis fém házat, aminek köszönhetően még jobb a hőháztartása a telefonnak, és sokkal egyszerűbb is amúgy eltávolítani, mert most már a telefonnak az akkumulátorát akár egy elemmel, egy 9 voltos elemmel egyszerűen ki lehet venni a vázból, és könnyen ki lehet cserélni, tehát ha szervizelni kell a telefont, az iPhone 16 és 16 Pro Max az egyik legjobb telefon, és valószínűleg olcsóbb lesz jóval a szervizelése, mint a korábbi verzióknak.
Ha tokot keres az új, vagy esetleg régebbi telefonodhoz, akkor az Apollo tokokat mindenféleképpen csekkold. Legyen az Apollo Armor, Apollo Madguard, Apollo Hex, esetleg az Apollo Flip 360, amiben van egy ilyen kihajtható állvány, aminek köszönhetően kényelmesen le tudod dönteni, akár kényelmesen tudod fogni, és bárhol tudsz vele tévézni, és még a standby mód is működik kábellel. Nincs más dolgod, mint felmenni az iPhonemagyarország.hu-ra, és beírni az Apple Pie 20 kuponkódot, aminek köszönhetően 20% kedvezményt kapsz minden Apollo termékre. Használd ki a lehetőséget, meghosszabbított ideig még elérhető ez az akció, úgyhogy csekkoljátok az iPhonemagyarország.hu-t, ott pedig az Apollo termékeket. Ami nagyon fontos elmondani ezekről a készülékekről, és az Apple is eléggé sok időt fordított rá, az, hogy az akkumulátor nagyobb lett. Na most nem mondott nekünk el semmilyen fajta számokat az Apple, hogy mennyivel nagyobb akkumulátor került bele, de ez nem is annyira fontos, mert ahogy kijött a telefon, nagyon sokan egyből szétkapták, megnézték, és átlagosan azt kell tudnotok, hogy a 16-os széria esetében, tehát 16 plusz, ott egy ilyen 6%-kal nagyobb az aksi, a 16 Pro és Pro Max esetében pedig egy 9%-kal nagyobb az aksi. Ennek köszönhetően kicsit tovább bírja, illetve az A18-as chip, ami ezekben a készülékekben benne van, az is egy kicsit közrejátszik, tehát jobb lett az aksia, de én személy szerint nem nagyon tapasztaltam hatalmas nagy aksi javulást az elmúlt időszakban. Ez még lehet, hogy változhat, illetve most már nagyon fontos figyelembe venni az aksi időtállóságát. Az előző generáció a 15 Pro Max esetében nagyon gyorsan romlott az aksi idő, és gyakorlatilag fél év után már bőven csökkentem le a 95-6% köré. Itt az iPhone 16 Pro Max esetében nagyon kíváncsi vagyok, hogy hol leszek majd fél év múlva, és mindenféleképpen adok majd arról update-et nektek, hogy iratkozzatok fel, hogy szeretnétek végigkövetni az iPhone 16 Pro Max-nak az életútját. Amiről viszont nem beszélt az Apple, az, hogy a nagyobb aksik mellé kaptunk egy gyorsabb töltést is. A 45 wattos töltés, vezetékes töltés, amit viszont éreztem, ami viszont egy eléggé nagy plusz, hogy sokkal gyorsabban tudom tölteni a telefonomat. Hogyha bajban vagy, és gyorsan kell neked egy kis kakaó, akkor rádugod a telefonodat kábellel a hálózatra, és pikpak feltölti neked akár 30-40-50% környékére, de tényleg ez most percekről beszélünk, nem órákról. A töltési idő jó, ide egy 45 wattos töltő kell, minimum, tehát amit tudok nektek ajánlani, hogy nézzétek meg az Apollo Power Duo-t, ez egy 50 wattos dual töltő, az egyik legjobb a piacon, csekkoljátok, nézzétek meg. Ami elősegíti ezt az egészet ezekben a telefonokban, az A18-as chip. Ugye a sima 16-os megkapta az A18-as chipet, a 16 Pro pedig megkapta az A18 Pro chipet. A mindennapi felhasználás során semmilyen fajta változást nem fogsz észrevenni. Bármit tudsz csinálni, amit eddig is tudtál az iPhone 15-ön és 15 Pro Maxon, nem fogod bármilyen szempont alapján megkülönböztetni ezt a kettőt teljesítményben. Az egyetlen egy különbség az, hogy most már az alapmodellek is, tehát az iPhone 16 és 16 Plus is tud játszani komolyabb játékokat, ezeket a konzol minőségű játékokat meglepően jól. Tehát én még azt vettem észre, hogy a 16 esetében az aksi jóval kevesebbet csökkent, amíg ezeket a játékokat játszottam, és most már igazán gaming telefon lett az iPhone, mert az összes modell tud mindenfajta játékot futtatni hibátlanul. Ez köszönhetően az A18-as chipnek, illetve az A18 Pro, ott elvileg többet kéne tudnia a különböző Media Engine-nel, ami bele van építve, a különböző kamerákat segítő dolgok, processzorok. Ugyanazt kapod, mint az előző évben, nagyon-nagyon hajszállal gyorsabb, és ami nagyon nagy meglepetés volt számomra, hogy az iPhone 16 és 16 Pro között gyakorlatilag nincsen különbség sebességben. Tehát megnézel bármilyen fajta Geekbench-et, megnézel bármilyen fajta teljesítménytesztet, fejfej mellett haladnak egymás mellett, úgyhogy ez egy nagyon, nagyon nagy plusz, hogy teljesítményben akár az alapkategóriás telefon is felnőtt a feladathoz, és ott van egy Pro kategóriás telefon mellett. Ugyanúgy, ahogy teljesítményben is nagyon hasonlítanak egymásra, magában a kameravezérlőben is hasonlítanak, ugyanis mind a kettő megkapta a kameravezérlőt. És most szeretném elmondani nektek, hogy ez a kameravezérlő egy elvesztegetett lehetőség az Apple részéről véleményem szerint. Sokkal többet ki tudtak volna belőle hozni, vagy lehet, hogy majd ki fognak belőle hozni. Egyelőre most azt tudjuk venni itt véleménybe, ami most van. Ez egy kameragomb, amivel fényképet tudsz csinálni. Gyakorlatilag 4 vagy 5 módon tudod megnyitni most már a kamerát a telefonodon, amikor előveszed a zsebedből. És ez egyik legkényelmetlenebb véleményem szerint. Ott volt a műveletgomb, ott volt az alul a kis gomb, az, hogy el tudod húzni, illetve most már ezzel a kameravezérlővel meg tudod nyitni. Az rendben van, hogy nagyon-nagyon személyre szabható minden, amit csinálsz ezzel a gombbal, de mindent meg tudsz csinálni szoftveresen a telefonban is.
Valószínűleg az embereknek a 99%, aki valaha használni fogja ezt a gombot, arra fogja használni, hogy fényképet készítsen, megnyomja egyszer és kész. Nem fog a beállításokban bajlódni a különböző lehetőségekkel, semmiféleképpen. Egyszer megnyomja a gombot, csinálj fényképet, és elrakja a zsebébe, és erre fog ez a gomb lenni. Amit lehetett volna csinálni, az az, hogy akár egy új lenyomatolvasót belerakni. Akár valamilyen fajta, hogy én újra tudjam állítani, hogy mást is tudjak vele irányítani, akár mondjuk görgetni lehessen a különböző oldalakon, hogy ne a képernyőn görgessek az ujjammal, és takarjam el a tartalmat, hanem oldalt tudjak scrollozni. Ezek nincsenek benne. Az benne van, hogy meg tudunk nyitni bármilyen fajta kamera alkalmazást vele, tehát, hogyha neked nem az iPhone alapkamerája a kedvenc alkalmazásod, akkor bármi más meg tudsz vele nyitni. Ez egy plusz dolog, ez egy jó dolog, főleg akkor, hogyha te komolyan veszed a fényképezést, komolyan veszed a videózást a telefonoddal. És aki komolyan veszi a fényképezést, illetve a videózást ezzel a telefonnal, az úgy gondolom, hogy jól járt. A kamerák azok kaptak frissítést. Az iPhone 16 esetében jó kamerát kaptunk, tehát kicsit jobb, mint az előző évben, jobbak lettek a képek, de nincs olyan minőség, mint mondjuk a Pro kamerák esetében. Pro kamerák azok igenis kaptak upgrade-et, mind a főkamera, mind pedig az ultraszéles kamera jobb képeket csinál. Az ultraszéles kamera ugye 48 megapixeles szenzort kapott, tehát ennek köszönhetően most már egy kicsit részletesebb lesz minden kép, alacsonyabb fényben jobban teljesít, de a véleményem még mindig az, hogy az iPhone-oknak a képei azok egy kicsit laposak. Azonban ezzel semmi probléma nincsen már, ugyanis visszaadta az Apple az irányítást a mi kezünkbe. Tehát a telefon csinál egy alapképet, ami minden körülmény között jó, kicsit világos képek, tehát eltűnik belőle a kontraszt, eltűnik belőle minden egyéb más, azonban ott van a lehetőséged a fotografikus stílusokkal, illetve a tónusokkal visszahozni mindent. Hogyha az árnyékokat jobban szereted a kontrasztosabb, ütősebb képeket, akkor ezt mind a kamera vezérlővel, mind szoftveresen nagyon egyszerűen vissza lehet hozni, és úgy gondolom, hogy az arcunkba van tolva folyamatosan, hogy fotografikus stílusok, egyre többen meg fogják találni a saját stílusukat, és olyan képet készítenek, ami neki tetszik. A Samsung esetében mindig is ez az ilyen vibránsabb képeket kaptunk, ezt simán be lehet állítani a telefon esetében. Eddig is be lehetett állítani, viszont most teljes mértékben az arcukba van tolva. Ennek köszönhetően valószínűleg több ember bele fog ebben nézni, hogy valójában milyen képet is csinálok, és hogy nekem melyik fajta stílus tetszik a legjobban, és úgy fogom készíteni a képeimet. Így az iPhone kamerája az egyik legjobb kamera lett, mert egy jó, stabil, biztonságos alapképet csinál neked, és onnantól kezdve te azt úgy tudod szerkeszteni, vagy úgy tudod alakítani, hogy a jövőben is olyan képeket csinálj, ami neked tetszik, hogy a beállításokban 3 gombnyomással átállítod a stílust, és onnantól kezdve nem lesz vele problémád. Tehát az iPhone kamerája az egy nagyon-nagyon robosztus kis alkatrész lett, ami teljesen a mi stílusunkat szeretné felvenni, és odaadja nekünk az irányítást, és emiatt egy nagyon nagy pont jár az Apple-nek, hogy ezt ilyen egyszerűen tette meg. A kameravezérlőre még annyit szeretnék visszatérni, hogy maga a hardware a kameravezérlőhöz borzalmas. Nagyon-nagyon sokszor van az, hogy véletlenül bekapcsolom a kamerát vele, nem tudok rájönni a használatra, így most már lassan 1-1,5 hét után, hogy kicsi nyomás, hogyan kell nyomni, hogyha próbálom rajta csúsztatni az ujjamat, akkor az egész felhasználó élmény nem Apple színvonalú, és szerintem ezt még újra kell dolgozniuk, az animációkat benne, az irányíthatóságot. Szerintem ez így, ahogy van, nem jó. Nekem nem tetszik. Nagyon keveset használom, hogyha használom, akkor is túl sokat kell gondolkodnom rajta, és igazából megoldottam volna már a telefonon azt, amit szerettem volna egy másodperc töredék része alatt, mint percekig bajlódni a kameravezérlővel. Szóval ez szerintem egy balúsult el ez a dolog. Az, hogy a jövőben ebbe a gomba érkezik majd az Apple intelligenciából a Visual Intelligence, az a vizuális intelligencia, ami egy ilyen Google képfelismerő cucc lesz, tehát tudsz majd csinálni egy fényképet, és akkor felismeri, hogy mi az, vagy egy lefényképelsz egy éttermet, és tudsz egyből foglalni asztalt. Az egy jó dolog, de megint csak az Apple intelligenciához köthető, ami ezeken a telefonokon nincsen rajta, ezért nem lehet róla beszélni. Értitek a problémát. A fénykép részét megbeszéltük, a videó részéről csak annyit tudok nektek elmondani, amit tavaly is elmondtam, hogy az iPhone kamerája az egyik legjobb, amit videózásra lehet használni. Napi szinten
az iPhone kameráját használom. Most jelenleg ez a videó az iPhone 15 Pro Maxomnak a kamerájával van felvéve, csak azért nem, mert szeretném itt nektek mutatni az iPhone 16-ot, tehát mostantól kezdve az iPhone 16 lesz ennek a csatornának a kamerája, minden egyes videó az iPhone 16 Pro Max-al lesz felvéve, így látjátok folyamatosan, hogy milyen minőségű videókat lehet csinálni vele. Valószínűleg sokkal jobb minőségű videókat lehet csinálni, mint amilyeneket én csinálok, de én ilyen minőségű videót tudok vele csinálni. Mutassátok meg, hogy ti miért tudtok. Manapság már nincsen semmilyen fajta kifogás, hogy miért nem tudunk elkezdeni videózni. Egy ilyen telefonnal meg tudsz csinálni mindent. És hozzáteszem, a mikrofonok a Pro-ban zseniálisak lettek, tehát olyan szinten ki tudja szűrni a zajokat, amik a videókban történnek, és ráfokuszálni mondjuk egy beszélgetésre. Úgyhogy kíváncsi vagyok, most ment itt el autó mögöttem. Lehet hallani, hogy megy el az autó. Ez én vagyok, és hát elvileg a stúdió mikrofonok azok működnek. Úgyhogy kíváncsi vagyok, most ment itt el autó mögöttem. Lehet hallani, hogy megy el az autó. Nézzük meg, hogy milyen hang nélkül. A mikrofon miatt egy hatalmas nagy pluszpontot kap tőlem az Apple, mert nem gondoltam, hogy ez érkezik bele, és hát igen, az egyik legnagyobb probléma az volt, hogy egy ilyen kicsi telefonban a mikrofon nem jó, nekem is hozzá kell csatlakoztatni egy ilyet. Így most már, hogyha utazom, akkor nem lesz probléma azzal, hogy az iPhone mikrofonjával kell valamit felvennem, mert még az is egy elfogadható minőség lesz. És ugye ennek az egész telefonnak, mind a 16-nak, mind a 16 Pro-nak az egyik lételeme az, hogy érkezik majd az iOS 18.1. Az iOS 18.1-ben lesz benne az Apple Intelligencia. De az Apple Intelligencia, és ez egy tök furcsa dolog, nem készült el időben, és az Apple inkább kiadta a telefonokat most előre, és nem azt csinálta, mint mondjuk korábban is tette, az iPhone 10 esetében novemberben jöttek ki a telefonok, iPhone 12 esetében, 12 mini és 12 Pro Max novemberben jött ki. Tehát ezek a készülékek meg tudták várni azt az időszakot, és novemberben kidobták, hogy teljes package-et kapjunk. Itt nem várták meg. Előre kiadták, és mindenki csalódottan veszi elő a telefont a dobozból, és nem egy olyan jó szájízzel indul ez az egész dolog. Lehet, hogy az Apple Intelligencia egy zseniális dolog lesz majd. Ez az iOS 18.1-es bétákban én már tesztelem, és mutattam is nektek nagyon sok videómban, hogy hogyan néz ki. Van vagy lesz, nem tudom, hogy mikor megy ki ez a videó, egy teljes Apple Intelligencia bemutató, hogy mire lehet számítani most októberben, illetve az, hogy ti hogyan tudjátok bekapcsolni, úgyhogy nézzetek körül a csatornán, lehet, hogy már ott van. Összességében soha nem volt jobb év alapkategóriás telefont venni, mint most. Az iPhone 16 az egy nagyon-nagyon jó, nagyon stabil döntés lehet, de mint ahogy azt a korábbi videómban is elmondtam, hogyha már 400 000 forintra egy iPhone 16-ot szeretnél venni, akkor gondolkozz el azon, hogy inkább megveszed a tavalyi iPhone 15 Pro-t, amit szintén meg tudsz venni ilyen 400 000 forint környékén, és gyakorlatilag ugyanott vagy, hanem előrébb. Nem fog belemenni az összehasonlításba, de az iPhone 15 Pro úgy érzem, hogy még mindig egy jobb package, mint egy iPhone 16, annak ellenére, hogy nincsen rajta kameragomb és nincsenek olyan színei. Mert ez a döntő különbség a kettő telefon között, és sokkal több minden megy az iPhone 15 Pro felé, mint a 16 felé. Az iPhone 16 Pro Max, 16 Pro vagy 16 Pro Maxot meg csak akkor tudom tényleg ajánlani, hogyha egy régebbi telefonon vagytok. Legyél egy iPhone 12-n, 13-on, nagyon talán, hogyha egy 14 Pro vagy, akkor lehet, hogy fel tudsz ugrani erre, de akkor is inkább azt mondom, hogy egy 15 Pro az lehet, hogy jobban megéri neked, mert a két telefon gyakorlatilag ugyanaz. Ez ugyanaz a dilemma, ami régen volt, hogy normál modellt vegyek, vagy S modellt vegyek. Visszatértünk ebbe a szériába, az Apple már nem S-ezik, úgyhogy a döntés a ti kezetekben van. Én mind a kettő telefont jó szívvel tudom ajánlani nektek, hogyha régebbi készülékről ugrotok, hogyha új készüléketek van. Az a telefon nagyon-nagyon jó lesz sokáig. Akár csak az autók esetében nem váltasz autót minden évben. A telefonok esetében is, legalábbis az Apple-nél ez teljes mértékben megszűnt. Ugyanis már nem évről évre hozzák nekünk az újításokat, hanem minden évben van egy vezető funkció, amit reklámoznak, és akkor veszed észre a nagy ugrást, hogyha 3-4 évente ugrasz.